Az egyik leggyakoribb kérdés mostanában, hogy jó, itt van ez a -10 kiló fogyás kb. Mind a kettőnknél a férjemmel. De akkor én ezt hogyan kezdjem el? Hogyan kezdjem el ezt az életmódot? Hát most erről lesz szó. Kriszti vagyok, az életfűszeres, és 2007 óta foglalkozom egészséges étellel, élettel, házon kívül és belül. Magadat fel kell ismerd, vagy ismerned kell, hogy te inkább az a típus vagy, mint én, hogy egy böjt után egy az egybe elkezdtem ezt, ugye kitanultam a folyamatokat, hogy mit csináljak, hogy csináljak, mit tegyek, mit ne egyek, mivel, szóval bonyolult. Felkészültem, és amire a böjt véget ért, addigra én egy az egybe ezt kezdtem el, erre kezdtem el átállni. Nem mondom, hogy nem hibáztam, mert nyilván hibáztam, de nekem ez így jobb volt, hogy egyszerre elkezdtem mindent csinálni. De ehhez magadat kell ismerned, ez a sikertitka, hogy ismered el magadat elég jól, illetve, hogy van-e támogató közeged. Sokan úgy gondolják, hogy egyszerre mindent bele, de ez nem mindig hatékony. Vagy az is lehet, hogy rögtön kidobja a fél konyhát, de aztán egyrészt ez anyagilag sem biztos, hogy könnyebben kivitelezhető, mint sem az, hogy egy kifogy, és egyet behelyezünk helyére. Amit ma mindenképpen másképp csinálnék én, hogyha újra kezdeném, nem 20 dolgot változtatnék meg, tehát igazából ez nekem is egy tanulság, hogy nem biztos, hogy mindent kell változtatni, hanem csak néhányat. Úgyhogy ezen lehet, hogy én is finomítanék a jövőbe, de nekem mégiscsak az átállás, az egyszerre átállás a segít, csak talán finomítanom kéne nekem is egy kicsit. Tehát az első lépés, ugye egy korábbi videómban, ne felejtsd el megnézni, 2 részes videót csináltam a citrom ivásáról és felhasználásáról, ezt majd ide a videó alá be fogjuk linkelni a leírásba, ne felejtsd el megnézni, hogyha érdekes ez a téma számodra, úgyhogy a citromos vizet az mindenképpen javaslom, hogy kezdjük el, reggel fél literbe fél citromlevét, hogyha többet is szeretnél meginni, mondjuk 1 litert, akkor abban mehet egy egész citromleve. Nem kell tökéletesnek lenni egyáltalán, csak hogy tegyél egy lépést, és az már pont elég lesz. Tehát sokszor vagyunk magunkkal telhetetlenek, sokszor nem látjuk azt, hogy már mennyi mindent megtettünk, mert az egyik dolog jön a másik után, és hogyha nincsen külső visszajelzés, vagy nem tudunk másik nézőpontból magunkra ránézni, akkor azt hiszük, hogy ez természetes, pedig egyáltalán nem. Lehet, hogy sok rengeteg ember nem csinálja azt meg, úgyhogy ne felejts el akár kívülről nézőpontot váltani, valaki visszajelez neked, vagy valahogy de nekem nagyon segített, hogy hiába néztem magamat a tükörbe, de hogyha készült rólam egy fénykép, akkor az már elég távolság volt ahhoz, hogy rá tudjak magamra reálisan nézni. Úgyhogy ez segíthet. A második lépés a több gyümölcs. Igen, most megint a fejemhez fognak dobálni tücsköt, bokrot, tojás, mindent. Nem a gyümölccsel van a probléma. Nyilván ezek mind nem egészségügyi tanácsok. Én nem vagyok sem orvos, sem semmi. Ez csak elfogadtam azt, hogy a Anthony William, a médiumi gyógyító mit mondott, tapasztalom magamon, és ezért én ezt továbbadom, hát hogyha neked is ez segíthet. Nagyon röviden, hogy nem mindegy. Ugye ez már régóta megy, hogy nem mindegy, hogy mit mivel párosítunk. Na most itt ebbe a szisztémába a zsírt teljesen kiiktatjuk. Tehát, hogyha például gyümölcsöt teszel, azt egyébként leginkább önmagába érdemes fogyasztani, pláne minél könnyebb az a gyümölcs, vagy nevezzük bárhogy, mint például egy nagyon magas víztartalmú gyümölcs, mint például dinnye, azt abszolút önmagába érdemes fogyasztani. Minél, mint a banán, minél ilyen sűrűbb, teltebb, az azért lassabban emésztődik, az már azért egy kicsit toleránsabb, de a lényeg az, hogy a gyümölcsöket leginkább napközben fogyasztjuk, nem este, és lehet önmagában. Tehát ugye a következő lépésünk az a több gyümölcs volt, nyilván ami elérhető számodra, ha lehet a saját kertedből, vagy megbízható kertből, vagy megbízható forrásból. Ez ma már egyre fontosabb, ismervén azt a sok vegyszert, amivel mérgeznek minket, meg a gyümölcsöket kezelik.
úgyhogy lépésről lépésre nem kell rohanni, egyre több módon vidd be, akár a turmixba, egy étkezést kiváltva, egy kis datójával, alma, stb. Szóval, hogy ezek nagyon fontos, jó minőségű cukrok az agyunknak. A következő az, hogy ne féljünk a burgonyától. Nálunk is óriási fordulópont volt, hiszen akkora mumus a krumpli, mint régen emlékeztek rá, hogy először a tojás volt, hogy koleszterines, aztán 10 évig vagy igyekezett senki nem enni tojást, mert az volt a mumus, hogy mindenkinek attól lesz magas a koleszterin szintje. Na, itt van egy szúnyog, az meg szeret engem. Szóval aztán rehabilitálták szegény tojást, mi mondjuk nem fogyasztjuk, de nem a koleszterin miatt, hanem azért, mert a tojás meg a tejtermékek a leges legjobb superfood azoknak a vírusoknak és baktériumoknak, amik bennünk élnek, és minket károsítanak. A burgonya az egy nagyon-nagyon jó étel, gyógyító étel, szívja a sok rosszaságot, ami bennünk lakozik, de nem mindegy, hogy mivel társítjuk. Tehát sem tejjel, sem tejtermékkel, sem zsírral, kezdetben hússal sem, amíg terápiás szakaszban vagyunk, amíg erősen szeretnénk fogyni, vagy gyógyulni, vagy bármi olyan pozitív változást elérni, amiért ebbe az egész életmódba belevágunk. A burgonya az nagyon jó, mert laktat, mert olcsó, könnyen beszerezhető, az év egész részében beszerezhető, és nagyon segít abban, hogy ne legyünk éhesek, és millióféleképpen lehet felhasználni, amiről fogok készíteni majd videót. A következő lépés a több zöldség. Ezt is nem kell túl spirázni, nem kell rögtön ilyen gyönyörű bólokat, meg ilyen hatalmas, gyönyörű Instagramra való tálakat csinálni, egyszerűen csak szezonálisan, ami éppen elérhető, ugye most éppen nyár van, legalábbis június, hol őszi az időjárás, hol nyári, de ez most csak intermezzo volt, szóval egy kicsit több uborka, egy kicsit több paradicsom, egy kicsit több éppen aktuálisan megfelelő módon beszerezhető zöldséget tudsz enni, már is sokat tettél magadért. Ezeknek a párolt formája, nyers formája, már minden egyes kis dolog előrelépés. Amennyiben érdekesnek találod a videókat és a tartalmakat, akkor ne feledkezz meg arról, hogy a videó alatt, a leírásban mindig találsz valami érdekességet, akár egy receptet, akár egy ajánlást, videóajánlást, ugye egyre bővülő kínálattal lehet hozzám jönni konzultációra, vagyis feliratkozni rá. Ajánlok mindig valakit, vagyis hát, hogy nem mindig, de legtöbbször ajánlok szolgáltatást, vagy valamilyen dolgot, ami nekem bevált, vagy használom, és jó róla a véleményem. A következő lépés a figyeld magad. Ezért átjöttem ide a terápiás szobánkba, hogy egy kicsit passzoljon a hangulat is. Itt szokott a férjem masszást is tartani, meg terápiákat, úgyhogy gondoltam, a millió is így hozzáad a dologhoz, a témához, úgyhogy a figyeld magad. Nagyon fontos, ugye ebből is kezdtem ezzel a mondattal, hogy ugye tudni kell az, hogy neked mi az, ami a komfortos egyesével, vagy egyszerre kisöpörni az egész kamrát, meg hűtőt a nem odavaló dolgoktól, és szépen beszerezni, vagy pedig egyesével lecserélni. Miután belevágtál, akkor ne kövesd el azt a hibát, amit az én drága édes, mézes férjem. Tehát ő konkrétan mérlegfüggő. Tehát napjában többször rááll a mérlegre, remélem nem haragszik meg, hogy ezt elmondtam, de talán ez nem olyan nagy titok. Szóval nem mindig a kiló mutatja a változást. Nagyon sok mindenből le lehet mérni a változást. Például egyébként a centik is nagyon-nagyon tudnak menni lefele, és nem biztos, hogy rögtön mutatja a mérleg, mert vannak olyan folyadékok és olyan zsírszövetek, amik nagyon könnyűek, nem könnyen, de ha megfelelő módszert találunk, akkor lemennek, viszont még a mérleg nem mutatja. Ez nagyon idegesítő egyébként, nagyon-nagyon idegesítő. Hozzáteszem, hogy
Én olyan sűrűn nem állok rá, van, hogy hetente csak egyszer. Egyébként meg kétféleképpen lehet, és érdemes mérni magunkat, azon felül, hogy centiben is nagyon fontos, vagy kedvenc ruhába, amibe belefértünk, és amiben most nem, vagy amiben vágyunk beleférni, hogy vagy minden nap lemérjük magunkat ugyanabban az időben, lehetőleg reggel, üres emésztőrendszerrel, tehát már meglátogattuk a mellékhelyiséget, és utána, és minden reggel nagyjából ugyanabban az időben ráállunk, majd átlagolunk, ugyanis simán változik a súlyunk, akár egy napon belül is nagyon sokat, persze nyilván eszünk, de hogy napról napra is változik, még hogyha nem változtatunk, nem rontunk, nem eszünk többet, stb. A hormonrendszertől, csomó mindentől függ, úgyhogy ettől nem szabad megijedni. Tehát, hogy vagy hetente egyszer mérünk, az egy kicsit necces, mert lehet, hogy éppen nem abban a napban vagyunk, amikor a legkönnyebb, vagy legjobb, vagy pedig minden napra állunk, és vonunk egy átlagot. Úgyhogy ez a kettő is érdemes, de mondom, sokkal inkább érdemes az egészet nézni, hogy vagyunk, milyen az erőllét. Én például 3 nap után láttam, hogy a körmöm elkezdett fehérebb lenni, elkezdett sokkal-sokkal erősebb, ilyen nagyon-nagyon durván erősek a körmeim azóta, és elképzelhető, hogy jönnek elő régi, vagy nem olyan régi tünetek is. Tehát például nekem előjött a hisztamin tünetem, elkezdett viszketni az arcom nagyon, de nem annyira, mint a legrosszabb állapotában. És ez tartott 1,5 napig. És utána, ahogy jött, úgy elment. Akkor volt, hogy 3-4 napig konkrétan fájt a fejem, nem elviselhetetlenül, és ahogy jött, úgy elment. Tehát, hogy elő-elő jöhetnek ilyen tünetek, ugye nagyon terhelt a májunk, mielőtt belevágunk, biztos, hogy nagyon terhelt a májunk. Mi egy böjtölés után kezdtük el, 2 hetet böjtöltünk, és ami egyébként egyfelől jó, mert könnyebb az emésztőrendszernek, meg nem emészt, viszont kifejezetten sok és drasztikus folyamat, a mellékvese pánikban van, kortizol termel, és nem nagyon szereti egyébként a testpár, nagyon népszerű, és én is rendszeresen böjtöltem, de ugye ebből itt adódik az elméletem ebből az elmélettel, és így megértem azt, hogy mi miért jó, mi miért nem jó, és ugye a mellékvesének az a jó, hogyha egyenletesen tud termelni, a vércukorszint egyenletesen van tartva, nincsenek nagy felugrások, leugrások, ezért fontos enni este, mert aki felrakja, egyébként majd fogok én is csinálni egy kísérletet, ez akik felrakják így a kezükre, a karjukra ezt a vércukormérőt, meg még egyébként sok mást is mér, nem tudom, akinek olvastam, több embernek olvastam így a leírását, hogy mire jött rá, mit tapasztalt, mit evett, mozgás előtt, mozgás után, szóval tényleg egy nagyon-nagyon fontos kép, amit az ember önmagáról és a működéséről kap, de hogy nagyon sok embernek elkezdett éjszaka sípolni, hogy leesett a vércukra, mert éjszaka sokunknak éhezik a teste. Miért? Este, csomóan ugye mondják, hogy este 6 után ne egyél, meg nem tudom hány után ne egyél, ami abszolút rossz a szervezetnek, mert éhezik. És azért, hogyha jól van a rendszer összerakva, mi például 9 órakor mostanában rendszeresen eszünk, és nem keveset ám, és van, hogy nasít, tehát a megfelelő tésztából jól kombinálva, nagyon fincsiket, degeszre esszük magunkat, nyilván nem túl, nem esszük 120%-osra magunkat, de ahhoz képest, ahogy korábban ettünk, bőségesen étkezünk, és az én férjem állandóan csak csodálkozik, hogy létezik, hogy így bekajált, és mégis kevesebbet mutat reggel a mérleg. Tehát létezik ilyen. Egyébként tényleg most már 93-94 kiló, nem győzök rá elég büszke lenni, meg elmondani, hogy férfiaknál is működik, hölgyeknél is működik. Én nálam nem volt ilyen nagyon nagy a túlsúly, bár látványra nekem borzasztó volt, de ő minimum 107 kiló volt tavaly nyáron,
és most 104-5-tel kezdte, akkor már egy kicsit lejjebb mentünk a januárt, és utána kezdtünk egy 2 hetes böjtöt. A böjtről nyilván tudni kell, hogy ugye az lemegy, de onnan vissza is jön minimum 1-2 kiló, amikor elkezdünk enni, és akkor mégis lefogyott már azóta is 93-94 kilóra, és tartja, és nem úgy tartja, mindig egy picikét fogy. Ezt be kell vállalni, és ezt lehet, hogy sokan nem is fogják elmondani. Egyébként nem ismerek senkit, aki ezt az életmódot folytatja, vagy belevágott, vagy kísérletezik vele. Biztos van, csak én nem tudok róla. Tehát az alvásunk az első időben az szaggatott volt. Állandóan pisilni jártunk, mind a ketten. Ezt be kell vállalni, ezen túl kell lenni. Egyszerűen méregtelenít a szervezet, és annyira sok a sejtközi víz, meg mindenféle belénk nem való, de elraktározódott különböző folyadékok, amit egyszerűen elkezd kitermelni azáltal, hogy nem viszünk be már rossz ételt a szervezet számára, vagyis inkább azt mondanám, hogy ez szerint az életmód szerint étkezünk, akkor ez a folyamat beindul, de jó hírem van, mert már arra sem emlékszem, hogy mikor kellett éjszaka utoljára kimennem pisilni. Tehát most már én a 4,5 hónapnál járok, tehát nem olyan veszettől sok. Szerintem 1-2 hónapja már biztos nem voltam éjszaka kint pisilni, de erre nem esküdök meg rá. Van egy listám, hogy mi mikor történik, erről is majd fogok a tapasztalataimról csinálni egy e-bookot, úgyhogy majd a leírásban ne felejtsétek el mindig megnézni, hogyha valami érdekes számotokra, akkor onnan bátran tudtok választani. A legnagyobb baj, vagy hiba, vagy nevezzük bárhogy, szóval a legtöbb ember nem azért adja fel a kezdetben nagy motivációval és lelkesedéssel elkezdett életmódváltást, mert nem működik, hanem azért, mert vagy hamar hagyta abba, vagy nyilván hibázunk az elején, de akkor azt igyekszünk gyorsan korrigálni, tehát ezek mind olyanok, amik kedvünket szegheti, hogy folytassuk. Illetve a kezdeti motiváció nagyon gyorsan elmúlik, akármit is csinálunk. A sikert a kitartás fogja meghozni. A kitartáshoz pedig nem tartozik szervesen hozzá a motiváció, hanem az, hogy legyen egy célunk, beleférjünk abba a szexi pólóba, ruhában, nadrágba, bármi legyen is az, vagy egyszerűen csak van egy súly, vagy van egy vágy, hogy esküvő lesz, vagy egy parti, vagy bármi, tehát, hogy van egy erős, égető vágy, amit szeretnénk az egészségünket visszakapni, az erőnket, a libidónkat, a fényt a szemünkbe, a lelkesedést, a kedvünket, tehát, hogy ezek mind vagy összességében is, vagy részleteiben bármi lehet. És ugye nagyon sokat számít az, hogy most egyedül vágsz bele, vagy van egy támogató közösség, ugye ezért készítem a csatornatagságot, mert az már egy közösség, már megvan a Facebook csoport, annak is itt a videó alatt itt van a linkje, úgyhogy a Facebook csoportba is nyugodtan gyertek be, ingyenes, már ott is lehet velem egy kicsit ezekből a dolgokból merítkezni, oda is mindig osztok meg tartalmat, nem ugyanazt, amit itt a videókat, hanem mindig egy kicsit mást, illetve közösséget épít. Írd meg kérlek, hogyha te most kezdenéd el, akkor melyikkel kezdenék, melyik az az egy, vagy hogy kezdenéd el, te melyik típus vagy, úgyhogy nagyon kíváncsi vagyok rád, és ne felejtsetek el bármit, ami erős impulzus megírni, kérdés, óhaj, sóhaj, akár valami nem stimmel a videóval, lehetne jobb, hogyan fejlődjek, én veletek együtt fejlődök, veletek együtt tanulok, és hogyha írtok kérdést, megjegyzést, véleményt, ezekre mindig válaszolok. Egyrészt írásban a válaszolok, másrészt pedig videóban is fogok válaszolni, lehet, hogy ugye, mint a témát hozom be, de lényeg az, hogy inspiráltok engem, úgyhogy gyertek, nézzétek meg a leírásba, hogy mik vannak, mi az, ami megérint, mi az, ami hív, és akkor választatok belőle. Tehát összefoglalva, amit én biztos, hogy elkezdenék, az a citromos víz ivása, több gyümölcs, több zöldség, és türelem, türelem, türelem. És ha hibázunk,
akkor hibáztunk, nagyon jó, mert csak az nem hibázik, aki nem csinál semmit. Úgyhogy amikor elkezdünk átállni egy új valamire, elkezdünk megtanulni, akkor biztos, hogy fogunk hibázni. Csak gondoljunk bele, a kisbaba, amikor elkezd megpróbálni felállni, akkor nem kezd el rögtön járni, hanem feláll, lecsücsül a popójára, stb. És addig csinálja, amíg aztán stabilá válik a járás. Úgyhogy, ha csak ezt az 5 dolgot csinálnád, akkor már, és ezt kitartóan, akkor már nagyon-nagyon-nagyon sokat tettél magadért és az egészségedért. Ugye folyamatosan elmondtam a saját tapasztalatainkat, most már a 4,5 hónap alatt ugye igyekszem ismételni sokszor, hogy aki unja, az fogja be a fülét, de a körmeim is sokkal szebbek, sokkal több az erőm. Elkezdtem tudni tornázni, most már vagy 6 hete edzem, most már súlyzóval edzem, gyakorlatilag az erőnlétem, a kedvem, az egész életminőségem rengeteget javult, nagyon jókat eszünk, jó ízűen eszünk, nyilván ebbe a szemléletbe, ebbe a rendszerbe, de hihetetlen utazást teszek meg azzal, illetve teszünk meg azzal, hogy bizonyos alapanyagokból miket lehet kihozni, hogy csinálok egészséges és jó édességet, és gyakorlatilag átírok mindent, amit eddig hallottam, olvastam, a mit szabadról, meg a mit nem szabadról, úgyhogy mi egy csodával találkoztunk, és mi nagyon hálásak vagyunk ennek a módszernek, Anthony Williamnek, és magunknak, hogy belekezdtünk, és kitartottunk, és most már majdnem mondjuk 4,5 lassan 5 hónapja csináljuk. Ha tetszett ez a videó, akkor ne felejtsd el a többi videót is megnézni, legyen az a citromos videó, vagy a folyamatosan egyre több elemét hozom ennek az életmódnak, a krumpli, burgonya felhasználásáról is fogok készíteni, vagy már elkészült ez a videó, tehát böngészetek, mert rengeteg hasznos, ha érdekes ez a téma, ha te eddig eljutottál, akkor biztos érdekes, egyébként megköszönöm a figyelmedet, hogy megnézted, mert ez a leges-leges legfontosabb ma, hogy így minőségileg tudsz magadra, minőségi időt szánni, meg ugye, hogy engem meghallgattál, ez nekem megtisztelő, úgyhogy ne felejtsd el megnézni a többi videót is, mert biztos, hogy találsz benne számodra érdekeset. Kérlek, ha még nem tetted meg, akkor lájkold a videót, meg iratkozz fel, ebben támogatva a munkámat és a csatornát, illetve ebben te is hamarabb kapod meg a videókat. Köszönöm. Várlak szeretettel, Kriszti voltam, az életfűszeres, csodás napot, hetet, puszi! Puszi!